Univerzumunkban legkevesebb 76 ezer trillió csillag ragyog. Több csillag, mint homokszem a Föld tengerpartjain. Számukat tulajdonképpen az ember el sem tudja képzelni, főleg, hogy úgy sejtjük, sokkal több van, mint amire egyáltalán következtethetünk. A legfelkavaróbb azonban nem is az elképzelhetetlen szám, hanem a méret, amin belül ezt sejtjük. Ha a csillagokat képzeletben lekicsinyítjük sószem nagyságúra, akkor arányosan kicsinyítve az átlagos távot köztük közel 10 kilométerre lennének egymástól. Tehát ha az egyik sószem Balatonfüreden lenne, akkor a másik Zamárdiban, a Balaton túloldalán. Az univerzum valós méreteiben ez átlagosan 4 fényév, ennyi kellene tehát, hogy egyik csillagtól a másikig jussunk, de vajon hogyan érhetne el ilyen rettenetes nagy távolságot egy általunk alkotott űrjármű? Ha csak azt vesszük alapul, hogy az általunk eddig legtávolabb küldött eszköz, a Voyager 2, tekintettel a távolságra, amit eddig a Földtől megtett, további 80 ezer évre lenne szüksége, hogy a 4 fényévnyi távolságot megtegye. És még akkor is csak a hozzánk legközelebbi csillagot érné el. Ha esetleg a legközelebbi galaxis lenne a célja, a jelenleg megtett távolságnál 500 ezerszel kellene többet utaznia. Be kell látnunk tehát, hogy a jelenlegi technikánkkal a közelébe sem érhetnénk egy ennyire távoli világnak a közeljövőben. Hogy ez könnyebben elképzelhető legyen, nézzük meg, milyen lehetőséget ad nekünk a bizonyított, de nem kivitelezett fizika, és vajon milyen messze juthatnánk el a fizikailag lehetséges, leggyorsabb sebességgel. Furcsa volt először hallani, de ahogy professzor David Kipping mondta, le kell paktálnunk az ördöggel ahhoz, hogy egy emberöltő alatt ilyen elképesztő távolságot tegyünk meg, és a lehetséges árért, amit fizetni kell, valószínűleg nem állnánk az első sorban jelentkezni. Ez az ár pedig természetesen következménye Einstein speciális relativitás elméletének. A ma ismert fizikai törvények alapján van lehetőség, hogy megtehessük a távot mindössze egy ember élet alatt. Ehhez azonban kissé el kell rugaszkodnunk a valóságtól, hiszen bár a fizika lehetővé teszi, még senki sem kivitelezett ilyen űrhajót. Tehát félretesszük, miként lehetne képes erre egy űrhajó, milyen meghajtásra lenne szüksége, sőt, afelett is eltekintünk, hogy a különböző veszélyforrások ellen milyen védőpajzsal rendelkezik a jármű. Így egyszerűen csak feltételezzük, hogy ezt már megalkottuk, annak érdekében, hogy ebben a videóban eljuthassunk olyan nagyon távol. Tegyük fel tehát, hogy megalkottuk azt az űrhajót, amely képes a folyamatos 1G gyorsulásra addig, amíg csak szeretnénk. Ez azt jelenti, hogy a gyorsulása folyamatosan 10 méter per másodperc. A példa kedvéért elindulunk nullával, majd a folyamatos 10 méter per másodperces gyorsulás miatt az első 10 másodperc után már 100 méter per másodperces sebességre gyorsulnánk, ami 500 méter megtételének felelne meg. És ehhez az eredményhez folyamatosan hozzáadódna az érték, amivel gyorsul, tehát pillanatról pillanatra csak gyorsulna és gyorsulna, pontosan úgy, ahogy az autót gázpedálját nyomod, azzal a különbséggel, hogy ez nem hagyná abba a gyorsulást. Ez nagyon hasznos lenne, hiszen a folyamatos 1G gyorsulás pontosan azzal az erővel taszítaná az űrhajóst a jármű hátuljához, ahogyan a gravitáció teszi ezt velünk a Földön. Magyarul automatikusan létrehoznánk a mesterséges gravitációt, ami jócskán megkönnyíteni az utazás körülményeit. Az 1G folyamatos gyorsulással mindössze 2,5 órára lenne szükségünk, hogy elhaladjunk a Hold mellett, és ne felejtsük el, hogy a gyorsulás folyamatos, így a Földhöz viszonyított sebességünk pillanatról pillanatra hatványozódik. Emiatt alig másfél nap után már a Marsot csodálhatnánk az ablakból. És 3 hét után leelőznénk a Voyager 2-t, egyúttal pedig a naprendszert is elhagynánk. Ekkor már 64 millió kilométer per órával utaznánk, ami körülbelül 6%-a a fénysebességének. Ez borzasztóan gyors, de még mindig nem elég gyors, hogy Einstein speciális relativitás elmélete a képbe kerülhessen.
Mivel a célunk egy emberülté alatt elérni a legközelebbi csillagot, az Alpha Centauri felé száguldunk a hajónkkal. A napunk hétről hétre zsugorodik egy általunk megszokott csillag méretére a hátunk mögött. Egy év unalmas utazás után azonban az Alpha Centauri egyre fényesebb és fényesebb előttünk, és ekkor már 3,2 millió kilométer per órával gyorsabban utazunk az előző napi sebességünkhöz képest. Most már lehetetlen lenne élőben üdvözölnünk bárkit is a Földön, hiszen a rádiójeleknek is napokba telik az út oda-vissza. Így bármi, ami otthon történt, csak egy régen feladott levélként érkezik meg hozzánk. 15 hónap utazás után első emberi lényként élhetjük meg, hogy egy teljes fényévnyi távolságot utaztunk, pedig ez még az útnak csak az egynegyede. Azonban ha a sebességet is tekintetbe vesszük, idő szempontjából az út egyharmadát már teljesítettük. Ez időtájt történik viszont még egy igen fontos esemény, amelynek a Lorentz faktorhoz van köze. Ugyanis elhagytuk a kettes Lorentz faktort, ami azt jelenti, hogy az időtágulás otthoni szeretteink és mi közöttünk elérte a kettes faktort. Ezért, ha valaki megfigyelhetne bennünket a Földről, lassított felvételben látna minket mozogni az űrhajón belül. És ez az a pont, ahol Einstein speciális relativitás elmélete valós hatást gyakorol ránk. Jelen pillanatban ugyanis a fény sebességének 87%-ával utazunk. Mivel tudjuk, hogy a gyorsulásunk folyamatos, és a fény sebessége meghatározott, ezért logikusan arra következtetsz, hogy meghaladjuk a fény sebességének a határát alig 45 nap múlva. Azonban Einstein teóriája szerint, ami minden lehetséges szögből bizonyítva lett a Földön, semmi sem mehet gyorsabban a fény sebességénél, sőt, azt is kimondja, hogy minden megfigyelő számára függetlenül a figyelő sebességétől a fény sebessége állandó. Képzeljünk el egy fénynyalábot, amint az halad az űrben. A Földről tekintve, ahogy azzal tisztában vagyunk, ez nem lehetne szabad szemmel látható annyira gyors. Azonban mi a helyzet azzal az űrhajóval, ami a fény sebességének 3/4-ével halad, és emellett a hajó mellett elhalad a fénynyaláb? Logikusan arra gondolnánk, hogy az űrhajó utasai több eséllyel követhetnék szabad szemmel a fénynyalábot, hiszen felgyorsulnak mellé. Épp úgy, ahogy az autópálya mellett figyeljük az autókat elhaladni. Ha ott állunk az út szélén, az autók gyorsan haladnak, de ha az egyik autóban ülünk, a másik haladót mellettünk nem érzékeljük gyorsnak hozzánk képest. Ha azonban Einstein elmélete kimondja, hogy a fény sebessége minden megfigyelő számára ugyanaz, függetlenül a megfigyelő sebességétől, akkor hogy lehetséges ez? Egyetlen módon. Mégpedig úgy, hogy a sebesség helyett a tér és az idő változik. Ez történik velünk is a hajón. Mivel az idő elcsúszik, ezért a Földről minket megfigyelő személy lassított mozgásban látna minket, és mivel a tér is elcsúszik, az űrhajó egyre összenyomottabbnak tűnne neki. És ezt a két hatást határozzuk meg a Lorentz faktorral, ami szerint mi épp elértük a kettes fázist. Az érdekesség kedvéért egyébként megfigyelőnk szemszögéből a gyorsulásunk is változik. A Földről minket figyelő személy számára ugyanis a gyorsulásunk lassul, és amint elérjük a fény sebességét, azt érzékeli, hogy nem gyorsulunk tovább, hanem haladunk folyamatosan változatlan sebességgel. Mindeközben azonban számunkra a gyorsulás még mindig folyamatos. Emlékezz arra, hogy Einstein elmélete kimondja, a fény sebessége minden megfigyelő számára állandó. Ezért hozzánk viszonyítva a fény sebessége ugyanannyival gyorsabb, mint a fény sebessége a földi megfigyelőhöz viszonyítva. Nem számít, mennyire gyorsulunk fel a földhöz viszonyítva, mert saját sebességünkhöz képest a fényt sosem érhetjük utol, és ez az, ami lehetőséget ad nekünk a folyamatos gyorsulásra. Így tehát nekünk, a hajón utazók számára semmi sem változik, és az idő is úgy telik, mint eddig. Azonban az ablakon kitekintve érzékelünk változásokat.
Napunk ekkora már teljesen sötétségbe veszett, és egyedül egy ultraerős tárcsővel tudnánk észrevenni az apró fényt. Mindemellett a Doppler hatásnak köszönhetően ez az apró fény már vörösnek látszódna. Annyira vörös, hogy az már az infratartományba tartozik, így nem tudnánk szabad szemmel érzékelni. Előre tekintve viszont a sebesség miatt egyfajta csőlátást érzékelünk. Nem szeretnénk mindörökre csak gyorsulni és gyorsulni, hiszen célunkat nem úgy szeretnénk elérni, hogy a távolból integessünk a naphoz legközelebbi csillagnak. Főleg, ha egy közeli bolygó a kiszemelt cél, egy ponton lelassíthatnánk, hogy leszálljunk oda. Így tehát az út felénél, kicsivel azelőtt, hogy lassítanunk kellene, átgondoljuk, mi is fog történni. A terv szerint gyorsulunk az út első feléig, majd megfordulunk a hajóval és az ellenkező irányba való eddigi erőkifejtéssel a célpontig lassulunk az út második felében. Mivel az Alpha Centauri egész pontosan 4,4 fényévre van tőlünk, a folyamatos 1G gyorsulásnak köszönhetően az időeltolódás lehetővé teszi, hogy az utat mindössze 3,5 év alatt tegyük meg. Azonban az otthon maradtaknak ez 6 évet jelent. Kis időzés után visszaindulnánk az Alpha Centauri egyik bolygójáról, hogy 7 évet öregedve hazatérjünk. Ez idő alatt pedig otthon 12 év telik el. Ez tehát az ára, ha ilyen kevés idő alatt szeretnénk eljutni a legközelebbi csillaghoz és vissza. Az út felénél azonban 2,2 fényévre a Földtől, a fénysebességének 95%-ával szágódva, összenézünk a fedélzeten és arra gondolunk, hogy ha eddig eljutottunk, miért álljunk meg itt, és miért ne nézzük meg, mi van távolabb? Távolabb, mint amiről ember valaha is álmodott. Megvizsgáljuk tehát a lehetőségeinket, és az alapoknál kezdjük. Az utazásnak 4 fázisa van. A Földhöz viszonyítva, az első fázis az eltávolodási gyorsulás az út feléig. A második fázis az eltávolodási lassítás, amikor a Föld és a cél közötti távolság felénél megfordulunk, és a célig lassítunk. Harmadik a visszatérési gyorsulás, mikor a céltól gyorsulunk a Földig vezető út feléig, majd negyedikként a visszatérési gyorsulás, ami a végső fázis a hazatéréshez. Az Alpha Centauri esetében ez nekünk utazóknak tehát 7 évet venne igénybe összesen. Vizsgáljuk meg, mit jelentene nekünk, ha távolabb utaznánk. Naprendszerünk egy 30 fényév átmérőjű gázfelhőhöz tartozik, ahogy az Alpha Centauri is ugyanitt helyezkedik el, mindkettő a közepe tájékán. Ha ennek a gázfelhőnek a széléhez szeretnénk eljutni, az úton majdnem 13,5 évet öregednénk. Mire visszaérnénk, szeretteink több mint 60 évet öregednének. Ez a tapasztalat igen furcsa érzéseket kelthet bennünk, látni otthon hagyott gyermekünket megöregedve, nem tudom, hogy az öröm vagy a fájdalom lenne nagyobb bennünk. Talán a tudat, hogy ezzel szembesülnénk sarkal minket, a legénységet, hogy akár ennél is távolabb merészkedjünk. Hiszen ha már jó eséllyel nem látjuk viszont szeretteinket élve, miért állnak meg az univerzum méreteihez képest ilyen kis úton? Ehelyett még távolabbi célokat szemlélünk. A mi lokális buborékunk, melyet csillagok 10,000-ei alkotják, 300 fényéves átmérővel terjeszkedik. Hajónk kapacitásával eljuthatunk ennek a buboréknak a szélére és vissza úgy, hogy számunkra mindössze 22 év telne el. Visszatérésünkkor azonban hatalmas változásokat tapasztalnánk. A Föld ugyanis 6 évszázada várna ránk. Leírni is nehéz lenne, milyen változásokon mehet keresztül az emberiség ennyi idő alatt, és kérdéses, hogy azt a környezetet otthonosnak találnánk-e egyáltalán. Átgondoljuk, mekkora megterhelés is lenne ez számunkra, s ha már a jövőbe kell visszatérnünk, úgy döntünk, ennél is távolabbra megyünk. Az, hogy a tejútrendszer minket is fogva tartó spirálját, az Orion Spurt elhagyjuk, majd a szélétől hazatérjünk, 31 évünkbe kerül. Na de itt kezd furcsa lenni a dolog.
Emlékszel, az utazásunkat 4 fő fázisra osztottuk, és ahhoz, hogy ennél a célnál az első fázist elérjük, 8 év telne el. De 6,5 év után az utazásunk során valami igencsak érdekes dolgot tapasztalnánk. Kicsivel 6,5 év után egy vörös, lassan növekvő pontot pillantunk meg előttünk. Először azt hisszük, a káprázat játszik velünk, de valójában a Lorentz faktor ekkor már 650-es érték. Emiatt, ahogy haladunk előre gyorsulva, ez a vörös pont egyre nagyobb és világosabb, mely átfordul kékes fénybe, violába, végül egy szivárvány színű kört alkot. Ehhez azt jelenti, hogy hajónk lassan eléri az univerzum tágulási sebességét. Ha pedig már ennyire távolra merészkedtünk, úgy döntünk, meglátogatjuk a galaxis szélét. Ez az utazás ezzel a gyorsulással 41 évig tartana oda és vissza a Földre. A 100 000 fényéves utazásunkból visszatérve 100 millennium, azaz 100 000 év telik el a Földön. Elképzelni sem tudom, milyen érzés lehet a szülőbolygódat újra látni úgy, hogy míg te a 60-as éveidben jársz, odahaza 100 000 év telt el. Vajon az emberi faj, ha képes volt fennmaradni, ugyanígy néz ki? És beszélhetnénk még emberi nyelveket? Egyáltalán maradhatott még ember a bolygón ennyi idő elteltével? Elképesztő, hogy mi minden változhat, pedig csak a mi saját galaxisunk széléig jutottunk és vissza. De mi történhet, ha ennél is messzebbre merészkedünk? Mondjuk egy másik galaxisig. A hozzánk legközelebb lévő galaxis az Androméda. 56 éves utazást jelent eljutnunk oda. De visszatérésünkkor már egészen biztosan nem lelnénk emberi lényre a Földön. Ugyanis ekkor már a kék bolygó 5 millió évet öregedett. És valószínűleg mi lennénk az utolsó emberek a világon, akik még életben vannak. Minden, ami a civilizáció jelét adhatná, örökre eltűnt a Föld színéről, s ha a bolygó szerencsés, a természet az utolsó szegletig visszahódította magának azt. Ahhoz, hogy ennél is távolabbi utat tervezzünk, már jócskán el kell rugaszkodnunk a valóságtól, és az élet meghosszabbítására alkalmas megoldást is kell találnunk, amennyiben továbbra is vissza kívánunk térni. Ha a környező galaxisok csoportjait is összefogó Virgo Supercluster széléig szeretnénk eljutni, az oda-vissza út 67 évet venne igénybe. A Laniakea Supercluster, mely sok más cluster mellett a Virgo Superclustert is önmagába foglalja, több százmillió fényév széles és galaxisok tízezreit tartalmazza. Ez a körutazás 76 évbe telne 250 milliós nagyságrendű Lorentz faktorral, miközben a fénysebesség 0,999999998 szorosával utaznánk. Ekkor már szabad szemmel láthatnánk a Big Bang által keltett kozmikus mikrohullámú sugárzás fényét. Ebből a 76 éves utazásból visszatérve szinte semmit sem ismernénk fel otthonunkból. A legvalószínűbb, hogy nem találnánk vizet a bolygónkon, és levegőt se vehetnénk. Az élet legkisebb jelét sem vélnénk felfedezni, és a táj inkább hasonlítana a mostani Marsra. 1 milliárd év telik el ugyanis ez idő alatt naprendszerünkben, mely idő alatt napunk mérete 10%-ot növekedik. Ez a mérték pedig elég ahhoz, hogy a Föld felszínéről elpárologjon minden víz, légköréből pedig teljesen távozzon az oxigén. Lehetetlenné téve ezáltal az élet alapfeltételeit. Ha maradt is mikróba jellegű élet, mely nem igényel oxigént, a Föld már utolsó pár millió évét éli. Ez az a pont, mikor már nincs hova visszatérni. Semmi sem nyújthatna már otthont nekünk, s a látvány talán az otthon érzését is kiölné belőlünk. Így tehát a ponton, mikor visszafordulhatnánk eme elidegenedett világba, úgy döntünk, hogy már nem tekintünk az utazásra, mint visszatérő küldetésre. Hiszen ekkor már mi is komolyan érezzük az idő múlását.
Talán a legénység tagjai közül valaki fel is veti, hogy akár az univerzum széléig is elutazhatnánk. De nem számít, milyen sebességgel haladunk, meddig gyorsulunk, sosem érhetjük el a látható univerzum szélét. A miért válasza pedig az univerzum tágulása. 1998-ban tudósok kimérték, amit már Edwin Hubble is felfedezett, hogy az univerzum milyen mértékben tágul, és nem csak tágul, hanem gyorsulva teszi mindezt. Bár azt nem tudjuk, miért történik ez a folyamat, de a leglogikusabb magyarázat a sötét energiával igyekszik megmagyarázni. A 98-ban megállapított mértékeket használva meghatározhatjuk, meddig észlelhetjük az univerzumot. Úgy, mint a részecske horizontnak hívott határ, amíg egy részecske eltávolodhatott a nagy robbanást követően, ami 13,8 milliárd évvel ezelőtt történt. Logikus most azt gondolnod, hogy akkor a távolság is egyúttal 13,8 milliárd fényév tekintettel arra, hogy a fény egy állandó sebességgel halad. Azonban az univerzum tágulása miatt ez a távolság valójában 46 milliárd év. Tehát ezt úgy kell elképzelni, hogyha én elindulok a Földről egy célpont felé, egy, az indulás pillanatában meghatározott távolságra tőlem, akkor az út végén a valóban megtett távolság több lesz, mint első mérésre, hiszen az univerzum tágulásával a célom is távolodik a kiinduló pontomtól. Emiatt pedig van egy pont, aminek az elérését követően eleve lehetetlen a visszatérés, hiszen mi magunk is gyorsabban távolodnánk a kiinduló ponttól, mint hogy visszatérhetnénk. Hiszen ha képesek is lennénk fénysebességgel haladni, ennek a pontnak az elérésekor a kiinduló ponthoz viszonyítva a sebességünk fénysebesség lenne, azonban az univerzum tágulása kiegyenlítené ezt a sebességet. Később emiatt meg is haladnánk. Ugyanis az univerzum gyorsabban tágul, mint a fénysebessége. Szóval ettől a ponttól furcsa érzés fogna el bennünket, mert soha többé nem térhetnénk vissza, hogy újra lássuk a Földet. Így tehát áthaladva ezt a határt, már semmi sem számít igazán. Ezért úgy döntünk, többé már nem lassítunk le, hiszen nem tervezhetünk visszatérést sehova. Ahogy haladunk előre a sötétségben, azt tapasztaljuk, hogy minden, ami körülöttünk van, sokkal gyorsabban távolodik, mint amilyen gyorsan mi haladunk. Nem számít, mekkora a sebességünk, mert az univerzum tágulása mindent sokkal gyorsabban taszít el tőlünk. Hamarosan minden fény eltűnik a szemünk elől. Láthatjuk, ahogy a galaxisok és a galaxis csoportok a sötétbe vesznek, és ott találjuk magunkat a tökéletesen elszigetelt, örök sötétség közepén. Joggal gondoljuk tehát, hogy már nem vagyunk többi egy űrhajó utasai, így ha valamire lehet még használni a hajónkat, akkor az egy időgép? Például, ha a hajón mért idő szerint 200 évet töltünk a gyorsítás és a lassítás fázisával, a Földön eltelne 100 000 trillió, trillió, trillió év. Ez idő alatt még maga a proton is oly módon bomlik el, hogy semmit sem hagy maga után. Nemhogy a szülőbolygónk, de a legkisebb darabja sem létezne addigra már. Az időtágulás relatív. A mi szemszögünkből a Földhöz képest is relatívnak kellene lennie, de akkor már nem igazán számolhatunk egy olyan fogalommal, hogy idő. Hiszen ekkorra a Föld a kozmikus határ mögött van, ahova nem térhetünk vissza, ezért semmilyen kapcsolat nincs közöttünk. Magyarul az időnk múlását és a Föld idejének a múlását többé össze sem lehetne hasonlítani. És ami ennél is rosszabb, hogy tulajdonképpen semmivel se lehetne az időnket összehasonlítani, hiszen az univerzum olyan mértékben tágul, hogy jó eséllyel egyetlen részecske sincs az általunk érzékelhető univerzumban. Csak és kizárólag mi és a hajónk. Még a kozmikus háttérsugárzás is tökéletesen érzékelhetetlenné tűnt számunkra. Képtelenség tehát időről beszélni, hiszen nincs semmi, amivel relatívvá válhatna. Ezen a ponton
utazásunk lassan a végére ér egyedül, a tökéletes semmiben. Mi és a hajunk legénysége egy régmúlt emlék maradványaivá váltunk, amely egyszer létezett, de mára már semmit jelképezi. Lassan elérkezünk mi is az elmúlásunk utolsó napjához, és ezen a napon leülsz, elgondolkozol, mivel lettél gazdagabb, mikor jelentkeztél az útra? Milyen árat fizettél, mikor izgatottan belevágtál a felfedezésbe, melynek a végén felfedezted a semmit? Mi itt a Földön hihetetlen szerencsések vagyunk. Az élet ajándéka számunkra az idő múlása. Az univerzum egy aranykorába születtünk, s tekintettel a várható kimenetelre sosem lesz jobb idő benne élni. Hiszen az univerzum egyszer a semmibe vész, de most kihasználhatjuk mindazt, amit ajándékba ad nekünk. Használjuk tehát az időt, amit kaptunk. Bölcsen.